Ajándékcsomaggal lepte meg az önkormányzat a város valamennyi iskolájának kiselsősét az iskola kezdés alkalmából. A Komárom logóval ellátott tornazsákot és a kulacsot Molnár Attila polgármester és Cunyiné Bertalan Judit, a térség országgyűlési képviselője adta át a Petőfi Sándor általános iskola első osztályos tanulóinak szeptember 2-án. Tavaly a világjárvány miatt erre nem nyílt lehetőség. Hosszú évek óta az önkormányzat külön figyelmet fordít arra, hogy segítsük a családokat, ahol éppen iskolába menő gyermek van. Ez azt lehet mondani egyébként, hogy több mint 100 ilyen komáromi családot tudunk segíteni. Különböző támogatással, összegekkel, amit fontosnak tartok, ez pedig egy kicsit ilyen jelképes gesztus, hogy a gyerekek is valami kis komáromi ajándéktárgyat tudjanak a kezükbe fogni, és egy kis üzenete is van ennek a kis tornazsáknak, a kis kulacsnak, ezt elmondtam itt is a diákoknak, hogy sajnos látom és olvasom ezeket a statisztikákat, hogy hétköznap egy kisgyermek általában 1,1 órát foglalkozik mozgással, és 5,2 órát ül a képernyő előtt, vagy televízió, vagy tablet, vagy számít. A 2 éves kor fölött egyébként a gyermekek 60%-a rendelkezik saját tablettel vagy okostelefonnal, tehát azért nem lebecsülendő ez a szám, úgyhogy ezzel is arra szeretnénk serkenteni a fiatalokat, hogy Komárom tényleg egy jó sportos város, az úszásprogramunk is hála jó Istennek most tud újraindulni, hogy mindenki minél többet mozogjon, foglalkozzon testmozgással, sporttal, tehát egy picit ilyen üzenete is volt ennek a kis ajándékcsomagnak. És hát fontos, hogy a kisdiákok, hogyha elkezdik az első osztályt, akkor érezzék, hogy számíthatnak ránk, és amiben tudjuk, segítjük őket. Szeptember 1-én 196 elsős kezdte meg tanulmányait a város iskoláiban. Az ajándékcsomagot minden elsősnek eljuttatták szeptember 2-án.